zárjuk ezzel. Etelkát már is köszöntöm, jó estét kívánok! Jó estét kívánok mindenkinek, először is minden kedves honfitársunknak és az Echo TV minden dolgozójának boldog új évet kívánunk és csinálunk. Nevükben is engedjem meg, hogy megköszönjem, és az, hogy fogunk tenni, hogy jó legyen az Bizony új évünk, ez bizony. tényleg nagyon fontos, hogy rajtunk múlik, hogy milyen Igen. lesz. Aztán hát az első témával kapcsolatban a kormány 960 munkaórát töltött parlamenti munkával 2012-be, ezt mindazok figyelmébe ajánlom, akik a saját fizetésüket állandóan a képviselők meg a miniszterelnök fizetésével hasonlítják össze. Egyúttal gratulálok is a saját magát is alulmúló karácsonykor betelefonáló 16%-os Jóskának. Aztán hát el szeretnék mondani valamit, hogy tudja meg mindenki. December 19-én a GF leghosszabb nyelvű nyalókája, Debreceni József szennyíró, irodalmi munkássága, aminek összefoglaló címe, hogy lopjunk, hogy csaljunk, hazudjunk jó nagyot cikkes talajon, egyik gyöngyszemét a munkájának próbálta közkincsét tenni Egerbe egy plázába, 3000 forintért dedikálva és számla nélkül. Elsőként vettem tőle egy könyvet, no nem azért, hogy hazavigyem a leprát, hanem hogy ott rögtön miszlikre tépve beledobjuk egy kultúrmocsok feliratú szemetes kosárba, amit aztán jó magasra emelve körbevittünk a plázán. Az eseményekről hangfelvételt készítettünk, és amikor az íróelvtárs ezt észrevette, utánam jött és felajánlotta, hogy asszonyom, ha megadja az adatait, akkor maga után küldöm a számlát. Hát ez a minden pártot megjárt, minden hájjal megkent célhámos, azt hitte, hogy a 620-assal jöttünk. Ezek után befejezte az árusítást ilyettébe, és levonult a pláza WC-jébe, odakapta a jelentéseket telefonon, hogy például nem mentek el, leültek a padokra. Úgy látszik, nem győzte kívánni, hogy elmenjünk, és elhúzta a csíkot, körülbelül 10 percig tartott a könyvbemutató. Inkább valaki véletlenül még nem hallotta volna, arról a bizonyos könyvről van szó, amelyben többek között 2006-ról olyanokat ír. Debreceni, miszerint Révész Máriuszt ugye meg se verték, részeg volt, igen, minősíthetetlen stílusban. Etelka, mit nem mondjak, egy navos ellenőr sem mondhatta volna ezt el pontosabban, ahogy ön elmondta most. Elmondani, hogy 20-án állampolgári kötelezettségünknek eleget téve feljelentettük számlaadási kötelezettség elmulasztása miatt. Reméljük, az illetékesek olyan szigorral járnak el vele szemben, mint a kiszöldségessel a piacon. Ki is írtuk a város bejáratához, hogy szélhámosok kerüljenek. Bízunk abba, hogy érti majd akinek kell, ha csak nem akarja a WC-be tölteni az Egerre szánt idejét. Felhívjuk minden település becsületes lakóinak a figyelmét. Akadályozzák meg, hogy a debreceni féle szennyirodalom terjedjen, mint a Pest is. Ennyivel tartozunk a miniszterelnök úrnak, a 2006-ban összeverteknek és saját magunknak. És ha még van időm, akkor nagyon röviden, hogy aki kíváncsi arra, hogy a diáktüntetéseket kimozgatja, és egyáltalán mi zajlik a felsőoktatásba, ajánlom, üljön ki a távolsági buszmegállóba hétvégén, mi megcsináltuk, háttal a diákoknak mindent megtudhat. Például megtudhatja azt, hogy a diáktüntetések előtt 91 pont kellett ahhoz, hogy 5-ös vizsgaeredményt kapjanak, diáktüntetés óta 85 ez a pontszám. Azon kívül 200 tanuló írásbeli vizsgát tett, és az interneten előbb jelent meg a vizsgaeredmény, mint ahogy a tanuló hazaért. Ezt Pokorni úrnak a figyelmébe ajánlom. Erre figyeljen, ne a népszavára. Köszönöm szépen, Etelka, viszonthallásra.